Somewhere in the deep South Indian rainforest. Látjátok, feleim, szümtükkel mik vagyunk. Íme purin és pirimidin minden nukleoidunk. Botanikus kertben találtuk meg vala otthonunk, Flintstone családról ismert kezdetleges fajunk. Zöld rengetegben magas Quercus robur fák alatt nehéz gyűjtőmunkával kerül ki minden falat. Szél nem fúj, s eső sem ered el csak úgy magától, égi malasztban csak az részesül, aki érte esőtáncol. De no csak oda süss, vigyázz a kezed, meg ne süsd, tüzet csihol néhány ember, vagy azok mind nember. Amúgy pedig egy csendes zúgban, egy csoport álélt állapotban, s ez zajló fejlődés közepén, Frédi és Béni csak ül a fenekén. Karjukban két bájos nőcskét tartanak, akit szemükkel az ámulattól majd felfalnak, s ha azt vélnéd, hogy ez egy kőkorszaki randi, melynek célja az emberi fajt fenntartani, nagyot tévedsz, hiszen ez nem más, mintsem az oxitocin szintetizálás. Homo habilis, ügyes ember, ezt mondják azokra, akik minden élvezetükkel a tudományt szolgálják. De a napsütötte kőkorszakra hirtelen felhőzottyan, s a jól ismert kígyógyümölcse Frédi fogain roppan. Vilma csak fejét fogja, már megint mindennek a nő az oka. Ki segíthetne Frédine fájdalmas állapotban? Ki részesítheti vény nélküli kiszolgálásban? Megoldás nincs más, mintsem a sámánhoz való fordulás, hiszen a sámán patika a hosszú élet titka. Füstölgő, fortyogó üst fölött Béni sámán orrot bökött, s ebből a sámán már is tudja, mi a gyógyír Frédi fájdalmaira, fejét az üst fölé hajtja, s minden bánat hirtelen elhagyja. Csak egy szippantás a jóból. Béni sem maradhat ki a dologból, s a következő pillanatban már a falu is tudja, hogy a sámán füstje a nevetést fakasztja. Lassan 50-essével gyűlnek a gőzök felé, s furcsa képek vetülnek az emberek elé. Periódus, elektron, egyenletek. A kőkorszaki emberek még semmit sem sejtenek. De a sámán már tudja, füve az embereket elcsábítja. Kőkorszaki zakik módjára vágynak majd eme csodára. Subidubidú helyett új hobbi, a Soxhlev kísérlet. Így lett az egész falu gyógyszerész fűkutató, s azóta is 50-essével keresik a jót szintézissel.